A filmtörténet első évtizedeiben csak kevesen ismerték fel, hogy a film dokumentum vagy művészi értékkel bírhat, amit érdemes lenne megőrizni az utókor számára. Egy-egy filmből csak kevés kópia készült, s ezek a használat során hamar tönkrementek. A filmek egészen 1951-ig nitrocelluloid nyersanyagra készültek, amely páratlanul szép és részletgazdag képet ad, de fokozottan sérülékeny, tűz- és robbanásveszélyes. Külső behatás nélkül akár már 38 fokon lángra lobbanhat, és vízzel nem lehet eloltani. A némafilm korszakban világszerte gyakoriak voltak a tragikus mozi- és raktártüzek. A 20-as években a filmhíradó kamerája is megörökítette, hogy Budapesten felrobbant egy filmraktár. A solti mozitűznek pedig több halálos áldozata volt. Maga a nyersanyag sokáig értékesebbnek tűnt, mint a rajta található képsor. A műanyag előtti világban ugyanis számos használati tárgy készült celluloidból. Élelmes vállalkozók lemosták a filmszalagról az emulziót, és a celluloidot más anyagokkal keverve újrahasznosították. Körömlak, cipősarok, bélésanyag, szemüveg vagy játékbaba lett belőle. Ha a keverékben a kelleténél több nitrát maradt, előfordult, hogy a fésű vagy fogkefe felrobbant használat közben. Nagy hasznot hozott az is, ha a filmszalagról lemosott emulzióból kivonták az ezüstöt. 1 tonna nitrofilm 3,5 kiló ezüstöt tartalmaz. Nem meglepő, hogy virágzott a filmhulladék kereskedelem. A némafilm korszakban Magyarországon évente 200 tonna használt filmet selejteztek le, ami a mai filmarchívum teljes megmaradt nitrofilm állományának felel meg. A filmek pusztulása a gépházakban is folytatódott. Sokszor maguk a gépészek vágták ki a nekik tetsző jeleneteket. Különösen nagy veszélyben voltak a pikáns részletek. 1930-ban beköszöntött a hangos filmkorszak. Ezzel megpecsételődött az elavultnak tartott némafilmek sorsa, és számos kezdeményezés ellenére még mindig nem volt archívum, amely a múlt filmes emlékeit megőrizte volna. A film szó magyarítására több figyelmet fordítottak a döntéshozók, mint a filmtár létrehozására. Ez is hozzájárult ahhoz, hogy a Magyarországon készült 600 némafilm több mint 90%-a elpusztult. Elveszett az első megrendezett magyar film, a Tánc. Töredékesen maradt fenn a magyar film első világsikere, a Kolozsváron forgatott Sárga Csikó. Egy magyar népszínmű, amely 1914-ben 5 kontinensen aratott sikert. Még Japánba is eljutott. A kolozsvári színházigazgató Janovics Jenő a Sárga Csikó sikerén felbuzdulva alapított saját filmstúdiót, amely a némafilmkorszak legfontosabb magyar filmes műhelye lett. Több mint 60 filmet készítettek, elsősorban irodalmi művek és színházi előadások adaptációit. Olyan világhírű rendezők kezdték itt a pályájukat, mint Kertész Mihály és Korda Sándor, akiknek korai alkotásai szinte mind elvesztek, így a Kölcsönkért csecsemők, a Mágnás Miska, a Gólya Kalifa, vagy a romantikus vígjátékok előfutára, a Mesék az írógépről. Mindeközben a filmgyártás másik központjában, Budapesten saját forgatókönyvből készült el az első magyar időutazásos fantasztikus film, a 300 éves ember, fiatal arisztokratákkal, köztük Andrássy Katinkával a főszerepben. Mára csak egy fotóalbum maradt belőle. Jókai Mór, Gárdonyi Géza, Molnár Ferenc népszerű regényeinek első filmváltozatai is ekkor készültek, de ma már csak a korabeli kritikákat olvashatjuk róluk. Az első világháború miatt érvénybe lépő filmbehozatali tilalom elhozta a magyar filmgyártás első virágkorát. Sorra alakultak a gyártó és forgalmazó cégek. 1918-ban rekordszámú 102 játékfilm készült, de ezek is szinte mind elvesztek a korai évek számos híradó és dokumentumfilm felvételeihez hasonlóan. Kertész Mihály is dolgozott azon a forgatókönyvön, amelyből 1921-ben elkészült az első Dracula film.
Így elmondható, hogy nem csak a világ leghíresebb Drakulája, Lugosi Béla magyar származású, de a romantikus vámpírtörténet legelső filmváltozata is. Nem adjuk fel a reményt, hogy egyszer még előkerül. Akárcsak a magyar származású világsztárok, Bánki Vilma, Puttilia, Várkonyi Mihály korai, Magyarországon forgatott filmjei. Az első világháború végét követő forradalmak, politikai, társadalmi átalakulások, a gazdasági válság a filmgyártás feltételeit is gyökeresen átalakították. Évről évre egyre kevesebb film készült. Az aranykort a 20-as években 7 szűk esztendő követte. Az egymást követő emigrációs hullámokban a legtehetségesebb alkotók közül sokan elhagyták az országot, és Bécsben, Berlinben, Hollywoodban futottak be nagy karriert. A meseautó évtizedében, a 30-as években ismét erőre kapott a magyar filmgyártás. Tucatjával készültek a közönségfilmek, a máig népszerű, de sokszor sablonos, érzelgős melodrámák és vígjátékok a korszak nagy sztárjaival. Ekkor a filmek pusztulásában már szerepet játszottak a változó ideológiai és propaganda szempontok is. A zsidó törvények nyomán filmes alkotók és szakemberek százai szorultak ki a filmiparból és a filmvászonról. 1945-ben viszont már a fasisztának minősített alkotásokat tiltották be a film témája, vagy a bennük szereplő színészek vélt vagy valós politikai beállítottsága miatt. 109 film került tiltólistára, ebből 10 semmisült meg, és sok hiányosan maradt fenn. Politikai okokból olyan ártatlan alkotások is két tűz közé kerülhettek, mint a János Vitéz 1938-as operett változata. Főcíméről a bemutató idején a zsidó származású alkotókat radírozták le, 1945-ben pedig mint fasiszta jellegű filmet tiltották be, mert egyik szereplője, Kiss Ferenc, korábban a filmszakmai őrségváltást levezénylő filmkamara elnöke volt. Kész csoda, hogy maga a film fennmaradt. Nem jártak ilyen szerencsével a magyar filmiroda filmjei, amelyeket a II. Világháborúban a front elől a budafoki borospincékbe menekítettek. A döntés végzetesnek bizonyult. A filmanyag berobbant, több ezer dokumentumfilm negatívja semmisült meg. Sok kópiát, amelyek sértetlenül vészelték át az ostromot, szemtanúk beszámolói szerint 1946-ban a filmgyár udvarán égettek el. Ma sem tudjuk pontosan, hogy miért. A háború utáni nyersanyaghiány miatt az is előfordult, hogy egy régi filmből vágtak ki képsort, és más filmben hasznosították újra. Mindezek miatt a hangos filmkorszakból is jelentős hiányaink vannak. Elveszett például Keleti Márton 1938-ban készült Borcsa Amerikában című filmje, amit valóban New Yorkban forgattak. Vagy a háborús korszak legendás melodrámája, az Egy nap a világ, amit a főszereplői Páger Antal és Muráti Lili miatt tiltottak be. A korszak életérzését megfogalmazó dal azonban máig népszerű. Elveszett Fedáksári első hangos filmje, az Iza néni, amelyben egy vidéki tanítónőből párizsi idizőz lesz. Töredékben maradt fenn a Te vagy a dal, amely a fiatal operaénekest, Sárdi Jánost a nők bálványává avatta. Az 50-es évek második felében új megsemmisítési hullámot hozott a tűzbiztos, műanyag alapú film megjelenése. Az archívumokban lázas filmátírás vette kezdetét, azonban a biztonsági kópiákra átmentett nitrofilmeket általában megsemmisítették. A nagyüzemi tempóban végzett filmátírásnak sok értékeset áldozatául, ráadásul a másolatok minősége nem is hasonlítható az eredetihez. De vajon van-e még remény arra, hogy az elveszett filmek előkerüljenek? A magyar filmek forgalmazás útján már az 1910-es évektől kezdve eljutottak a világ minden tájára. Ezért van esély arra, hogy külföldi archívumokból, hagyatékokból előkerüljenek. Ez persze versenyfutás az idővel, hiszen a nitronyersanyag nem megfelelő tárolás esetén bomlik, megsemmisül. A helyzet mégsem kilátástalan.
A mai digitális technológia, az adatbázisok, a mesterséges intelligencia, az arcfelismerő szoftverek minden eddiginél hatékonyabban segítik a töredékek beazonosítását. A közös cél érdekében széleskörű nemzetközi együttműködés alakult ki a filmarchívumok között. 1957-ben mindössze 12 magyar néma játékfilm volt a Filmarchívum gyűjteményében, jelenleg majdnem 70. A némafilmeknek ma már minden kockája értékes. Gyűjteményünk legrövidebb töredéke, a Vörösbegy, mindössze 22 kockából áll. De számunkra mégis fontos, mert a fiatal Csortos Gyulát láthatjuk rajta. Szinte csodaszámba megy, ha egy-egy film előkerül. Reméljük, egyre több ilyen csodában lesz részünk. 2017-ben a Holland Filmarchívumban találták meg a Munkás Zubbony című filmet, amely ma már restaurálva régi fényében tündököl. Prágából idén került haza az Egy az Eggyel című töredék, a háttérben látható parlament alapján sikerült azonosítani. A belga Filmarchívumban maradt fenn a Halál után című misztikus dráma egyetlen példánya, hamarosan ez is a közönség elé kerülhet. A kutatás megkönnyítésére közzétettük és bővítjük a legkeresettebb magyar játék- és dokumentumfilmek listáját. 1959 óta törvény írja elő, hogy minden Magyarországon készült film egy példányának a Filmarchívumba kell kerülnie, hogy több film már ne veszhessen el.